úgy fogtok hazamenni, hogy sok-sok élmény és vidám pillanat fog egy életre elkísérni benneteket erről a 2 napról. Először is szeretném megköszönni az osztályfőnököknek, illetőleg Orbán Emőke és Mészáros Tünde tanárnőknek a segítségét, akik már 2 hete azon dolgoznak, hogy nektek 2 napig kellemes és sok-sok esemménnyel teli programotok legyen. És szeretném megköszönni a Köfedisznek is, akik úgy szintén a program szervezésben kiveszik a részüket. Mi is szeretettel köszöntünk titeket. Reméljük, hogy ez a 2 nap a közös kikapcsolódás, szórakozás mellett valódi összekovácsolódást is fog jelenteni osztályszinten is, és közösség szintjén is. Ahogy az igazgatónő mondta most, 11 órától egészen ebédig 2 óráig osztályszinten, tehát osztályonként lesznek közös játékok, tevékenységek. Különböző asztalokat raktunk ki, ezeknél az asztaloknál lesznek a tevékenységek. Mindegyik osztályban egy csoportvezető fogja vezetni a tevékenységeket. Azt szeretném, hogy először elmondjuk, hogy melyik osztálynak ki lesz a csoportvezetője. A 9A-nak jelentkezett, tehát nézzétek jól meg, utána mentek majd. Még nem? Jó, a 9B-nek ketten, a 9C-nek menjetek oda az osztályhoz, jó? A B osztály. A 9D-nek, a 9E-nek, és a 9F-nek. Jó, tehát velük fogtok egészen 2 óráig, tehát ebédig a különböző együttműködést erősítő játékokat végezni. Ebéd után 3-tól olyan 5 óráig szabadidő lesz, tehát amikor strandolni lehet, vagy a Köfedisz által szervezett játékokban választás szerint részt venni. Aztán 5 órától egy kincskereső játékot fogunk játszani. Mindegyik osztály ilyen staféta jellegű játék lesz, tehát 5 órától. Sokan. És akkor arra gondoltunk, mivel tényleg őszintén kíváncsiak vagyunk, mert arra akarunk alapozni, hogy vagytok, ezért most megkérdezem, mindenki gyorsan mondja egyszerre, hogy vagy? Nem hallottam még egyszer a választ. Hogy vagy? Vagy válasz. Szuper. Ezután a legfontosabb dolog, amire kíváncsiak vagyunk mi szervezők, az az, hogy ki vagy. Megmondod, hogy hívnak? Hogy hívnak? Egyiket nem értettem. Még egyszer, hogy hívnak? A tieteket nem értettem tisztán, még egyszer, hogy hívnak? Az az, hogy mi az, amit elvársz ettől a hétvégétől. Szóval amikor megkérdem azt, hogy milyen legyen a hétvége, akkor azt mondjad, jó? Na milyen legyen a hétvége? Először is szeretnék bemutatkozni. Az én nevem Kádár Petra, 11. A osztályba járok. Én pedig Berecki Réka, én pedig a 10D-be járok. Mi leszünk a kis csoport vezetői. Mondták, hogy kis csoportokban, szóval az A-osztály. És azt szeretnénk, hogy összekovácsolódjatok, hogy egy jó osztályközösség legyen belőletek, hogy jól érezzétek magatokat, ez nagyon fontos, mindenki figyeljen oda másikra, szuper lesz. Azért sokszor fogom mondani, hogy szuper, mert ez az ajánlásom. Gyorsan, mert megyünk mindjárt. Mondjatok egy módot! Nincs színesek! Jó, akkor remélem, hogy ti egymás között már tudjátok, hogy kit hogy hívnak. Én nem jegyeztem meg ennyi dolog, de megfogom. Hát a legelső feladat az nem igazán játék, tehát ez egy kreatív dolog. Próbáljunk meg úgy teljesíteni a feladatot, hogy ne egy csoport az dolgozzon rajta, és a másik csoport meg hülyéskedjen. Tehát az lenne a feladatunk, hogy megfogalmazzuk egy A3-as lapra az osztály mottóját. És ezt ki kell dekorálni, ugye ezt a mottót, fel kell írni a mottót és kidekorálni. A mottót azt lehet, azt ti is kitalálhatjátok, idézhettek egy költőtől, idézhettek Flórtomitól. Bálenda? Nem, tényleg bármilyen idézet, amit tényleg nem. Hogy csináljátok? Hát azt mondják, hogy Merci csinálja. Nem muszáj egy ember
ilyet csinálja, mindenki csinálja. Egy-kettő dolgozó rajta, hogy minden 24-je vagy nem tudom, 24-je. Milyen okos vagyok, látod? Tudom, hogy 24-je van. Csinálj már azt, hogy egy Beszéltek is minket, mondjatok szépeket és jókat. Hogy viszont láthatjátok minket. Hű, de sokan beszéltek, ne ilyen. Na. Gyerünk, valami. Egy sor, egy szó, valami. A bulja tuti, mit tudom én, valami. Motorogni, gyerünk, de hogy nem tudsz, nem vagy olyan véletlen, gyerünk haza, gyere mozogni egy. Nekem a példában fáj. Lányok, ti mindig együtt vagytok, ez nem jó, ez visszakavarodni. Nem tudom, mi van? Fájok ezzel? Megtaláljuk a párunkat. Nem, még nem voltam. Nézzam, én csak néztem szépen. Nálunk tolhaóra, gyertek, hamar! Ez fontosan, de ugyannyira. Nekem az epres miatt. Mogyoros! rumos, vagy kapuszos. Bárhova behettem, bármennyit minden, nem hova tettem. Állom, úgy Na, te! A csokit mindenki szereti, csak ezt ugyanígy kell csinálni, mint a másikat. Megmondod a nevet, aztán, hogy melyik a kedvenc csokid, oké? És most Google-ba menjetek. Törfejárásba. Ezt még egy négybe is csináltuk, ezt mindenkinek de így is elég nem akarok ütközni. Stop! Mi leszel, ha nagy leszel? Próbáljátok meg megnyitni! De kikérni ki. De te vele beszélj! A kérdés, hová szeretnél mindenképp eljutni? Egy álomúti cél. Szia, Pali vagyok.
Ready vagyok. Én is megnézettelek, én is. 3 perc alatt ki kell találnotok egy osztálycsata kiáltást, vagy valamilyen bemutatkozó üvöltés kiáltás mondatot, bármit, amit utána itt sorba be is kell mutatni, tehát akár koreográfiát is találhattok hozzá, vagy ahogy akarjátok, jó? Akkor mostantól 3 perc! Kilenca! Hogy csinál a kutya? Egy, két, és mi vagyunk a királyok! Itt Vasoly! Aki lesz, mi vagyunk! Aki lesz, mi vagyunk! Jó sokat rosszalkodunk! Jó sokat rosszalkodunk! Szeretjük a kémiát! Szeretjük a kémiát! És a biológiát! És a biológiát! Akkor mondom én. Egy, két, és... Bölcseire esküszünk, hogy egy évig elfelsziatok leszünk! 7 állomáson fogtok keresztül menni, mindegyik állomásnál egy próbát kell kiálljatok, és a feladat teljesítéséért szerezni fogtok valamilyen tárgyakat, eszközöket, amelyeknek a felhasználásával majd holnap egy osztályzászlót fogtok készíteni. Figyeljétek majd az állomásokat, mindenhol egy köfedíszes diák fog állni, elmondja, hogy mi a feladatotok. Együtt kell megoldjátok ezt a feladatot, és hogyha teljesítettétek a próbát, mehettek a következő állomáshoz. Oda álljatok majd be. Jó? Sok sikert mindenkinek! Világos mindenkinek a feladat? Nem. Jó, tehát bizonyos állomások vannak, az állomásokat meg kell keresnetek, de egyszerre csak egy osztály lehet egy állomásnál. 2 osztály, tehát azt várd meg, amíg az egyik osztály elment onnan. Minden, nem verseny, tehát nem gyorsaságra megy. Nem kell beállni. Nem gyorsaságra megy. A lényeg az, hogy nektek minden állomásnál kell valamilyen feladatot teljesíteni, és ezért ott fogtok valamit kapni. Ezeket, amiket ott összegyűjtettetek, ezeket az állomásokat, jól őrizzétek meg, mert ezzel további feladatokat kell majd teljesítenetek a holnapi nap folyamán. Igen? Tehát az állomásokon mindenki, olyan feladatok vannak, amihez a csapat kell. Csapatszellem. Nem, hát úgy, hogy elő kell ezt adjátok. Nálam most is kell legyen. Mindenféle hülyeséget belevihettek, képleteket. Ilyet, hogy hasonlítsuk az osztályokra, nem kell túl hosszú lenni. És holnapra nem, most kell megírjátok, és elő kell adjátok. Miért kellett nektek idejönni? Elő kell adjátok. Nem, Azt kell tudjátok erről, hogy ez egy bizalmi játék. Oké? És nagyon komolyan kell venni, mert ha nem veszitek komolyan, akkor a társaitok sérülnek. Senki nem? Hátul halljátok? Bizalmi játék,
és ha nem veszik el komolyan, akkor megsérülhetnek. Gyertek már! Edwin vagy, tempó! Én mennék, én leuralni, csak engem nem kaptam. De nagy biztos? Jó. Evelyn a teleport. Claudia a repülőautót. Megvan, állampont. Ez csak egy plusz kérdés volt. Jó van, de egy pontot kaptad. Köszönöm szépen. Na, egyébként nem pontra megy föl. Persze lehet többen, csak úgy mennes. Jó, akkor következő kérdés, milyen idő lesz holnap? Napos! Hideg lesz. Nem tudjuk. Reméljük, hogy jó. Kenyér. Ne szóljon a táblát! Kenyér lesz vacsorán. Mutogass tovább. Mutogass másképp, nem muszáj. Lassú. Mutogass tovább. Na? Logikához kapcsolódik. Lehet. Már megismerkedtetek. Lehetség. Napjó! Lehet, hogy felelni fogok. Ki felel? Dátum. Felelés. Mit mondtál? Ki a hiányzó? Jegy? Ki hiányzó? Hiányzás. Hiányzó! Ki fel? Hiányzás. Szuper, következő gyorsan. Jöttél? Hozzá egy maga kettő. Kötény. Nem, hát egy szó. Meghúzva. Zambon! Várj, másképp mutogass. Zámbaláz. A talán megöl a szemét. Én is. 3, 2, 1. Én is ki a Gyere! 3, 2, 1, félre! De tényleg! Szabad még egy Fogjátok a kereteket. De nem fogod senkinek a kezét. Nem fogjátok a kettőt. Gyertek meg, mindenkinek megvan a megkérdez. Én nem tudom, hogy írtok annyira a csiklómon. Most nyissátok ki. Igen. Próbáljatok meg kigabajozni. Úgyhogy nem szabad egymás kezét elengedni. Úgy gabajodjatok ki. Nem szabad elengedni. Nem szabad elengedni. Szenkő, bújjál! Bújjál! Úgy, de... Nem szabad elengedni. De jó, de ott van. Hát de nem baj, akkor is először megint kört kell egyszerűen. Nem az, de hogy lehet, hogy... Ezzel itt, aminek általában van szövege, és nem olyat, ami... Elektropapír sípha. Igen. Tehát a lényeg az, hogy erre a lapra kb. 5 perc alatt minél több olyan számot írjatok le, dal címet, aminek a szövegében nem muszáj a cím, a szövegben is akárhol, benne van az, hogy jó. Angolul is lehet az, hogy good, magyarul is lehet az, hogy jó. Johnny Gold. Hadd mondjam be, tehát az is lehet, hogy jó, az is lehet, hogy good, az is lehet, hogy jobb, nagyon jó, legjobb, tehát bármilyen ragozás lehet, az is lehet, hogy best, az is lehet, hogy better, good is lehet bármi, de olyan, hogy goodbye az nem, mert az azt jelenti, hogy viszlát. Szóval légy szíves, 5 percet kapunk körülbelül. Jó, akkor milyen? Oszti, tessétok, találj meg a kincset. Találj meg a kincset. Második órán miről beszéltetek? Kémiáról. A sejtfelé. Az atom, felvettük az atomot. Az atomot felvettük, az atom szerkezete, atommag, ilyesmi.